Hát sziasztok! Ma egy sütivel fogok nektek jönni, mégpedig egy almás pitével. Ezt kérték tőlem ma a gyerekek. Ha van kedvetek, tartsatok persze velem, és mutatom a hozzávalókat. Egy almás pite lesz, gyerekek. Alma, rámavaj, tejföl, fahéj, finomliszt, nagyi titka, ezzel szoktam sütni, ezzel a liszttel, sütőpor, kristálycukor, és ugye a végén majd porcukor. Először is ugye le fogom hámozni az almát, egy picit meg fogom párolni, és akkor kezdjünk neki. Pucolom lefele az almát, hámozom. Nagyon szeretik a gyerekek, főleg a kis Giovanni, az almás pitét. Megpucoltam, és akkor mindjárt lereszelem, és akkor le is reszelem. És akkor, ha le lesz reszelve, ugye lassú gázon, lassú lángon megpárolom. Hát most nincsenek itt a lányok se. Majd hétvégén jönnek, de ugye a kis unokák, a kis Dolika, meg a Giovanni, meg a Sziszi is nagyon szereti ezt a almás sütit. Nekik sütöm most meg, aztán majd hétvégén, ha jön a többi unoka, a Vajli még is, a lányok, akkor majd nekik is valamit sütök.
nem 1 kilót. Hát a kilónak a felét. 1 kiló. Akkor 2 tojás sárgáját rakunk bele. Sütőfor. Hát a felét. Akkor belerakunk vajat, rámabaj. Szerintem én belerakom. És akkor a tejből még, hát ennek a pohárnak a felét fogom berakni. Jó, bele. Hát vaníliás cukrot is szoktam ugye belerakni, de azt most nem teszünk. De lehet egy keveset rakok bele. Teszünk bele egy kis kristálycukrot is. Egy 3 kanál. 3-4 kanállal. És akkor elkezdem összedolgozni, ugye. Összemorsolni a vajat, összedolgozni mindent. Amikor jól összedolgozzuk, akkor összegyúrjuk azután. Így. Összemosoljuk. Összedolgoztam a tésztát, egy kicsit lisztezzünk. Lelisztezzük.
És akkor hagyjuk pihenni egy fél órát. Egy fél órát, ugye, mert szétfeleztem ugye a tésztát két fele, mert ugye az aljára meg a tetejére is lesz. Nagyon finom, omlós puha szokott lenni, ugye a vaj, meg a tejföltől. Ezt is, a másik felét is lenejlonozzuk, és akkor ez is pihen egy fél órát, addig párolom az almát, és ízesítem. Közben ugye elkezdtem párolni az almát, amit lereszeltem. Cukor megy vele, ízlés szerint, ki milyen édesen szereti. Fahéj, van, aki az almát dióval is összevegyíti, amikor almás sütit készítenek, sütnek. Van, aki diót is rak rá, úgyis nagyon finom, de szerintem így is nagyon finom lesz. Pihen a tészta egy jó fél órát, addig kivajazom a tepsit, és akkor jövünk vissza. Nagyon finom illata van a fahéjtól, gyerekek. Hú, nagyon finom, komolyan. Közben mindjárt kész az alma. Nagyon szereti a Giovanni az almás pitét. Hát muszáj lesz süssek hétvégén is a többi gyereknek. Muszáj lesz. Valamit kitalálok nekik is, vagy megkérdezem tőlük, mit süssek. Na, ugye megpihent a tészta, és akkor már csinálom. Kivajaztam a tepsit is közben. Ez egy egyszerű süti, de viszont nagyon szeretik a gyerekek.
Na, belehelyeztük a tepsibe a tésztát. Na, belehelyeztem, és akkor ugye le kellett vágjam a széleit, mert ugye nem akartam nagyon nagy tepsibe most sütni. Na, rakom bele ugye a almát. Mehet. Na, belerakta. Beleraktam egyenletesen az almát, és akkor rakom rá a tetejét, a másik felét, és akkor nem tojással kenem le, hanem tejföllel szoktam lekenni a tetejét, mert puhább lesz. Na, ráraktam a másik tetejét, a másik felét, és akkor ugye mondtam, én a tojás sárgája helyett tejföllel kenem a tetejét le. Közben előmelegítettem a sütőt is, 180 fokra, gyerekek. Gondolom, ilyet mindenki készített már. Egyszerű, gyors és fincsi. Hát, gyerekek, nagyon szeretek zenéket hallgatni, ha takarítok, vagy főzök, sütök, zenét hallgatok. Na, akkor kész van, gyerekek, tesszük be a sütőbe. Egy olyan 25-30 perc, és akkor majd jövünk vissza, ha kész lesz. Kész van, gyerekek, megsült az almáspitém, leporcukrozom, jó puha lett, és akkor, ha kihűl, fölvágom, és jövünk vissza. Na, gyerekek, kész lett a almáspitém, nagyon finom puha lett, ugye, Giovanni? Aha. Aha. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel a csatornánkra, és lájkoljatok. És most a Giovi meg a Doli megkóstolja. Nekik sütöttem, esznek. Na, Giovanni, kihűlte? Én most nem vagyok éhes. Na, neked csináltam, neked sütöttem. Majd ha jön az Zafira, meg a többi gyerek hétvégén, akkor nekik is valami más kell süssek, mert te az almásat szereted, őnekik szerintem egy tortát fogok sütni. Torta, ezt én is szeretem, a csokisat.
majd valamit sütök, valami A csokisat. tortát, szombatra vagy hétvégére. A csokisat. A csokisat szereti, szóval jó étvágyat gyerekek, és ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornámra Meg lájkoljatok. további És videókért. majd csinálunk más videót is amúgy. Így van. Sziasztok! Sziasztok!